A mai naptól 1989. október 23-ától országunk államformája és neve Magyar Köztársaság. Nekünk nem jutott más, csak az őszi ködbe burkolózó. Hol zsarnokság van, ott zsarnokság van. Nem csak a puskacsőben, nem csak a börtönökben, nem csak a vallatószobákban, nem csak az éjszakában kiáltó őrszavában. Ott zsarnokság van nem csak a füstsötéten lobogó vádbeszédben, beismerésben, rabok falmorzéjében, nem csak a bíró hűvös ítéletében. Bűnös. A következőt. Kérem, én... Kús. Nem mondtam, hogy beszélhet. Na lássuk. A jelentések alapján maga egy hete, a Sztálin elvtárs halálát követő napon ezeket a kijelentéseket tette. Hála Istennek, fogynak az elvtársak. Biztosan nagy ünnepséget szerveznek a temetésére. Kérem, én nem, csak egy viccet, egy ártatlan viccet a barátaimnak. A barátainak mi? Jobb, ha tudja, hogy az állítólagos barátai közül 3 is feljelentést tettek. Figyeljetek, hallottam egy jó viccet. Mi a különbség Kína és Magyarország között? Az, hogy Kína a mosoly országa, ami itt van, az pedig készhely. Inkább maradj csöndben, mert a végén még megütöd a bokádat a nagy szád miatt. Ugyan már, csak neked meséltem. Engem mondjuk az is érdekelne, hogy kitől hallottad. Az ítélet 3 év börtön és 5 év eltiltás a közügyektől. De kérem, én csak egy viccet, egy ártatlan vicc. Ott zsarnokság van az óvodákban, az apai tanácsban, az anya mosolyában, abban, ahogy a gyermek idegennek felelget. Nem csak a szöges drótban, nem csak a könyvsorokban, szöges drótnál jobban butító szólamokban. Az ott van a búcsúcsókban, ahogy így szól a hitves. Mikor jössz haza, kedves? Kérem a következőt. Itt vagyok. Lássuk. Tudomásunkra jutott, kedves, hogy maga az imperialista kémekkel bizony kapcsolatba került. Tudomásunk szerint rendszeresen államtitkot osztott meg. Nem értem, kérem. Milyen kémekről tetszik beszélni? Például, ahogy nézem, akiktől múlt hónapban Orwell 1984-es című könyvét kapta. Vizéről. Azt a könyvet ajándékba kaptam, de még nem is olvastam. Nézze, ez a könyv egyértelműen lázít a Magyar Népköztársaság és Rákosi elvtársága. Elismeri, hogy ezzel súlyosan megsértette a hazánk törvényeit? Valószínűleg azzal a céllal, hogy fegyveres felkelést szervezzen. Ez nem igaz, kérem. Micsoda? Kétségbe vonja az államhatalom szavát? Nézze, vagy aláírja ezt a vallomást, vagy hozzáírom, hogy a férje is benne volt. Államellenes kém tevékenységeiért és fegyveres felkelés szervezéséért az ítélet kötél általi halál. Ott zsarnokság van nem csak a rács szilárdan fölrakott arcvonásban, s rácsban már szótlan vergődő jajsikolyban, a csöndet növelő néma könnyek zuhatagában, kimerett szembogárban. Ott zsarnokság van. A következőt. Igen, bíró úr. Miről beszél maga? Itt nincsenek már urak, elvtársak vannak. Szóval, tudomásunkra jutott, hogy maga nem tette eleget a beszolgáltatási kötelezettségeinek. Dehogy nem, kérem, én mindent beszolgáltattam. Alig maradt néhány kiló búza a családomnak. Továbbá az is tudomásunkra jutott, hogy maga a múlt héten fekete vágást hajtott végre. Ez nem igaz. Maga most azt állítja, hogy az államemberei hazudnak? Dehogy kérem, én nem. Ott zsarnokság van nem csak a katonásan pattogtatott vigyázban, ott zsarnokság van nem csak a dobolásban, és abban, ahogy a hullát gödörbe, hol zsarnokság van, vergődő jajsikolyban, ott zsarnokság van, a csöndet növelő néma könnyek zuhatagában.
kimerett szembogárban. Ott zsarnokság van. Ruszkik, haza! Távolítsák el a Sztálin szobrot! Elég az elnyomásból! Veszten az önkény, éljen a törvény! Szabad rádió! Rákosít a Dunába, Nagy Imrét a kormányba! Lazárusról! Független bíróság! Aki magyar velünk tart! Könygáz marja torkomat, sállal fedem arcomat, kardlap cserzi hátamat. Barátom, mondd, merre vagy? Az utcán testvérem lövik, Pesten magyar vér folyik, rendőrlovat taposnak. Barátom, mondd, merre vagy? Mint eldobott kőszál a szó. Csak egy igaz út járható. Meggyalázták lányomat, nemzetem, vallásomat, börtön mélyén kínoznak. Barátom, mondd, merre vagy? Rongyázod ruhámban, fegyverek célpontjában, a fél szemem aszfaltra fagy. Barátom, mondd, merre vagy? Mint eldobott kőszál a szó. Csak egy igaz út járható.